Üdvözöllek benneteket, itt Kavery. Azért, mert hogy alapvetően ez a műfaj ez erről szól, és aki ebbe bele, tehát aki koromba nyúl, vagy az kormos lesz, tehát Na, annyira vártam, hogy mit hozol ki. Én azt gondolom, hogy én is közben rájöttem, hogy ez hogy is van. Tehát, hogy tudod, aki koromba nyúl, összetöri előbb-utóbb a sánt a kutya. Tehát, hogy így gyakorlatilag... Amúgy meg a korsó a kulcsa. Igen, tehát, hogy azért én azt gondolom, hogy amilyen emberekkel, és nyár volt... Nem léptek le. Aki koromban nyúl, annak szódás a lovát. Szódás a lovát. És aki koromban nyúl, az aranyat lel. Tehát, hogy én azért azt gondolom, hogy ki hogyan... Jó. Alekszovics kész vége. Mennek bennem az összes lehetséges fasságig. Keverednek. Kész, és így Alex elvonul 20 percre. Tehát, hogy azt gondolom, hogy azért alapesetben aki mivel elkezd foglalkozni... Na jó, oké, kimentem egy csokiért, addig beszélek.